Egészen különös látvány fogadja a Döbrökközre érkezőket. A polgármesteri hivatallal szemben a plébánia előtti területen egy fa áll, rajta tojások lengedeznek. De honnan jött ez az ötlet? Az idei évben a koronavírus járvány sajnos áthúzta a programterveinket. Terveink között az szerepelt, hogy az IKST-ben a gyerekekkel egy kézműves foglalkozás keretében elkészítjük a tojásokat, húsvétváró díszeket, de sajnos ez nem valósulhatott meg, de több aktív fiatal nyugdíjasunk van, akik Feketéni Annuska több mint 100 tojást készített, Vellerné Marika is több tucattal, és egy tojásfát állítottunk itt a falu főterén. Erre a fára a döbrökközi gyermekek is ráakaszthatják a saját otthon elkészített műveiket. Rendezvényt sajnos nem tudunk tartani, de ezzel is egy kicsit kedvet és inspirációt adni arra, hogy kicsit színesebbé tegyük a húsvétvárást, tavaszvárást. A kézműves foglalkozások már régóta mentek az IKST-ben, iskolában, óvodában. A tojásfát az idén első alkalommal állítottuk. Március 15-e alkalmából is elkészült pár nemzeti színű tojás. Nagyon szép, szintén a kézműves, hagyományos eljárással készültek. A tojásfán találni nemzeti lobogó színeivel ékesített tojást, ahogy a helyi társcsoport népviseletét idéző mintázat is felfedezhető a díszeken. Ez nem véletlen, árult el az értelmi szerző. Nagyon régen adtam az ötletet a polgármester asszonynak, hogy a mi falunkba is csináljunk tojásfát, mert már mindenhol láttam, meg olvastam róla, hogy állítanak. És én nagyon szeretek kézimunkázni, és én mondtam, hogy én vállalom a több munkát, csak csináljunk. Na és akkor most sikerült, de hát ugye most se úgy, ahogy elterveztük ez miatt, a koronavírus miatt. Nagyon sok pillét csináltam a tánccsoportnak, és én először csak ilyen egyszerűbb tojásokat csináltam, utána meg a pillét követően, itt vannak olyan, hogy összevartam a szallagokat, kéflit tereztem, és úgy a pille alapján csináltam meg a tojásokat. Fekete Józsefné azt mondja, amióta az eszét tudja, kézi munkázik, var, díszít, örömet okoz, hagyományokat ápol. Teszi ezt saját belső indítatásból. Én egyedül készítettem 100 kicsit, meg 12 nagyot, meg 20 gicás tojást. A rendes tyúk tojást, meg a liba tojást megfőztem. Akkor nekem még a nagypapám csinálta abba az időbe a gicát. És ugye föl kell melegíteni, hát megtisztítani a tojásokat, akkor fölmelegítettem a gyertyát, és azzal szépen kirajzoltam a tojásokat, ott vannak bent a kosárba. Akkor utána befestettem a gicát, ugye vagyis hát azt az anyagot azt le kell róla kaparni, utána szépen megtörölgetni. Ezt még én a nagymamámtól tanultam, és amióta emlékszem, azóta minden évben csinálok. A tojásfa a húsvéti ünnepek egyik fontos dekorációs eleme. Ennek hagyománya eredetileg Németországban és Ausztriában volt népszerű. Magyarországon is évről évre egyre több településen készülnek így a húsvétra.